Na, ahogy összejöttek ezek a szépségek nekem itten a Technics-től, akkor csinálnák egy Technics sorozatot, elkezdeném egy erősítővel, végerősítővel, végfokkal, 2x120 wattossal, amelyik itt jelenleg itt nincsen a képen, nincs asztalon. Utána egy lemezjátszó legendával, Technics SE-1200-assal, és aztán sorra kerülnének ezek, amik asztalon vannak. Takže nakoľko sa mi tu títo krásavci od Technicsu zišli pokope, tak by som započal nejaký taký seriálik z Technicsovi. A začal by som to s takým, ktoré vlastne tu na stole ani nie sú. Prvý by bol koncák zosilovač, 2x120 W, a za tým jedna legenda gramofónová, a to SL-1200. Ahojte, sziasztok! Vagy hajrá, hajok neki! Hajrá! Menjünk! Álljunk neki! Hát ilyen lett a baszka! Ugye? Na, hagyjuk a hálózatba, aztán meglássuk, hogy világít-e. Állítólag nem világít, takže to strčíme do siete, zapneme a uvidíme, či to svieti, ale že vraj to nesvieti, takže uvidíme, čo to bude. Pozrieme sa dozadu. Dozadu to vyzerá takto. Takže sieťový kábel môžeme zapichnúť. Je to ešte dosť studené, lebo nedávno to priniesli a vonku je okolo nuly. Elég kemény a kábel, mert hideg, még most nemrég hozták. A futár most nemrég hozta, és kint hideg van, a nulla körül van. És meg így eléggé kemény. Még nem volt ideje fölvenni a szoba hőmérsékletet. Úgyhogy ezt ide gyukizzuk. Úgyis bekapcsoljuk úgy, hogy a fülessel, takže zapneme to aj tak len tak na skúšku so sluchátkami. Takže či sa tam bola čo vlastne bude diať. Tak. Taký próbáljuk. Vyskúšame. Vyzerá, že to funguje. Tak len podsvietenie. No, tak potom len podsvietenie nefunguje. Csak a világítást kell megcsinálni. Amúgy működik.
műszerrel átmérés, az csak ilyen biztos, így szemmel láthatóan mindegyik rossz. Očividne sú všetky prepálené, to s merákom som len tak vyskúšal, že čo keď. Tieto všetky sú spálené. Komplet. A tu sú tieto dve, sú dobré. Táto a táto. Zvyšok je prepálený. Všetky sú prepálené, okrem týchto dvoch.